Június elején bejelentette lemondását Berki Krisztián, az FTC labdarúgó ZRT vezérigazgatója, a sportvezető nem indokolta a távozását, talán most, ma reggel. Ezt megteszi. Jó reggelt kívánunk Berki Krisztiánnak. Most nem mondhatjuk, hogy volt vezérigazgatója. Igen, jó reggelt, szervusztok. Jó reggelt. Egyből elfogadták a lemondásodat, vagy ez hogy szokott történni? Tehát ilyenkor egyetem visszautasíthatják, vagy kifejezhetik nem tetszésüket a döntéseddel kapcsolatban? Ez egy váratlan döntés volt. Úgy érzékeltem, hogy mindenkit sokkolt a bejelentésem, ez egy teljesen önálló döntés volt a részemről. Tájékoztattam a tulajdonost, azonban az azóta eltelt idő még nem volt arra elég, hogy átbeszéltük volna teljes mértékben a dolgokat, tehát igazából a lezárás még nem történt meg teljes mértékben. Gondolom azért is volt meglepő a bejelentésed, mert amikor mi beszélgetünk itt utoljára, még körülbelül egy másfél hónappal ezelőtt lehetett, akkor így abszolút a távlati célokról, meg a távlati jövőről beszéltél, és gondolom, hogy akkor azért még lehet, hogy ez nem is volt a fejedben ez a döntés, vagy ha igen, akkor nagyon jól tereltél. Nem, én azt gondolom, hogy egy vezetőnek nagyon fontos, hogy ahol dolgozik és amely céget irányítania kell, annak a folyamatos működését biztosítani kell. Azért, mert adott esetben az én fejemben a saját személyemmel kapcsolatosan felmerülnek kérdések, az nem azt jelenti, hogy akkor ne úgy végezném a munkámat, hogy ne a Ferencváros jövőképére koncentráltam volna. Hát időközben azért felmerültek mindenféle pletykák, és tudod, ilyenkor ez természetes. Pénzügyi problémákról is volt szó. Ezeket fenyegetésekről is volt szó. Vagy arról, hogy a csapat sikertelenséget téged is elkedvetlenített. Tehát mégis valami módon azért tegyünk egy picit rendet ebben, legalább a pletykákban. Én 2006-ban vállaltam először szerepet vezetőként a Leftis labdarúgó ZRT-ben, és az elsődleges célunk az volt, hogy válságmenedzseljük az akkor nagyon nagy adóssághalmazzal felhalmozódott klubot, és tudjuk értékesíteni mind a területet, mind pedig a futballcsapatot. Azt gondolom, hogy az akkori vezetésemmel az akkor sikerült, és 2008-tól pedig elkezdtünk egy építkezést, egy munkát, amelyben elsődleges célunk az volt, hogy visszajuttassuk a csapatot az élvonalba, majd pedig az első évben tudjuk stabilizálni a helyzetét. Azt gondolom, hogy ezek az alapvető és elsődleges célok az új tulajdonossal, Kevin McCabe belépésével teljes mértékben sikerültek és realizálódtak. A csapat jelenleg magántulajdonban van, ugye a Kevin McCabe tulajdonolja, tehát innentől kezdve elkezdődhet egy olyan fajta építkezés, amely mind sportszakmai, mind a háttérben üzletileg úgy gondolom a Ferencvárost visszavezetheti oda. De pont így hangzik rossz, igen, hogy te ebben nem veszel részt, hogy te nem akarod ezt az építkezést vezetni, ahogy erről mondjuk beszéltél. Igen, személy szerint én azt gondolom, hogy 4-5 évente az embernek váltania kell, és lehet, hogy ez számotokra és sok ember számára érthetetlen, de én a privát életemben is csinálok jó pár dolgot, ami teljesen külön adott esetben a sporttól, és én személy szerint azt gondolom, hogy kellenek új feladatok és új kihívások. Jó, nyilván ennek valami egészen konkrét oka volt, tehát hogy persze új kihívás, de ez nem történik ilyen hirtelen, ilyen villámgyorsan. Miért nem akarjátok elhinni nekem? Hát nem tudom elképzelni, hogy így van, de hát biztos vagyok benne, hogy te is azért idővel elő fogsz jönni egy olyan magyarázattal, ami ezt világossá teszi, és az nem feltétlenül arról fog szólni, igen, és nem feltétlenül arról fog szólni, hogy te most valami más szerettél volna csinálni, mert gondolom ugyanúgy imádod a focit, ugyanúgy imádod a Fradit, mint 2-3 hónappal ezelőtt. Igen, ez egyértelmű, azonban el kell kezdeni az építkezést. Én azt gondolom, a Ferencváros életében az én személyem nem tudta volna garantálni a jövőben azt a fajta építkezést, amelyet a klub szimpatizánsai elvárnak. Tehát nem arra van szó, hogy igazából kitaláltad, hogy te hobbikertész szeretnél lenni, vagy hobbi szakáccsá szeretnél tovább képezni magad? Nem, alapvetően nem. Maradsz a foci környékén? Lehetséges, hogy igen. Az biztos, hogy ugyanúgy az elmúlt évek tapasztalatait és a megszerzett tudást azt mindenképpen a sportban szeretném kamatoztatni, úgyhogy lehetséges, hogy igen. Én úgy érzem, hogy lesz még miről beszélgetnünk. Valahogy még az igazság még a háttérben van. Hát illetve nem, valószínűleg az igazságot hallottuk, de az egész. Na jó, ez is igazságot persze van, csak hát még azért az igazi okokat előszíroztam azért, még picit azért még ezzel te vársz. Csak annyit, hogy várhatunk vissza ezzel kapcsolatban? Igen, természetesen. Nagyon szépen köszönjük. Én is köszönöm. Na, kicsit magatokra hagylak benneteket, és szia drága Lili. Nagyon fogsz hiányozni. És mindjárt jövök hozzá.